Sziasztok, Bence vagyok, és most a Tesorótól szeretnék nektek bemutatni egy multimédiás billentyűzetet, de mechanikus kivitelben, úgyhogy nézzük is, hogy mi van a dobozon, amikor ez megérkezik hozzátok, vagy bementek a boltba és megveszitek, majd otthon kicsomagoljátok. Az első ránézésre egyébként, ugye ahogy korábban is láttátok, már volt nálunk több Tesoró billentyűzet, és azoknak a dobozaihoz képest nekem ezt tetszik a legjobban. Ez egy eléggé masszív, tök jó így a dizájn, itt elő láthatjátok, hogy ilyen tök jó lila, mint a Twitchnek a színe, úgyhogy ez tökre tetszik. Amikor kinyitjátok, rögtön egy ilyen bazi nagy billentyűzet fogad bennünket, alatta megtalálható egy ilyen kis kártya, ebben van a garanciához egy aktivációs kulcs, úgyhogy ezt majd, ha megveszitek, akkor arra figyeljetek, hogy ezt ne dobjátok ki, illetve aktiváljátok a plusz garanciát majd a billentyűzetre. Miután kivettük a dobozból, ugye rögtön látszódik egy szerintem nagyon király dolog, ugye van rajta egy ilyen billentyűzetvédő, amit egyébként így érdemes mindig visszarakni, hiszen nem fog porosodni maga a billentyűzet, nem fog hamar tönkre menni, és ezt majd egy ilyen bemutatóba itt fel fogom venni, tök jó. Ugye úgy van kialakítva ennek a billentyűzetvédőnek a teteje, hogy itt a Tesoró márka jelzés az ilyen dombor nyomot, és alatta ezüstösen látszik, szóval tök királyú, megoldották ezt is. Úgyhogy ez egy ilyen pluszpont, hogy kapunk hozzá egy ilyen billentyűzetvédőt. Nagyon sok billentyűzethez nem adnak egyébként ilyet. Ami a másik, ami eléggé tetszik, hogy egy nagyon vastag kábelt kapunk hozzá, és van egy érdekesség. Van hozzá egy PS2-es átalakító. Hát itt gondoltak azokra, akik mondjuk még régebbi gépet használnak, mondjuk ilyen videószerkesztésre, vagy nem tudom, de hogy van egy ilyen PS2-es átalakító, szóval ha a régebbi géped van, akkor is tudod használni a jó billentyűzetet. Szóval egyébként egy aranyozott végű USB kábellel tudod a géphez csatlakoztatni. Hogyha nincsen ilyen PS2-es az alaplapodon, akkor se ijedj meg, mert van hozzá ez az USB kábel. Ami szerintem tök jó, itt is ugye magán a kábele megtalálható a Tesoró logó, illetve ennek is eléggé vékony a profilja, így szintén a korábban tesztelt billentyűzetekhez képest ebből is többet el tudsz helyezni az alaplapon, szóval ez mellett még sok el fog férni, hogyha esetleg laptophoz szeretnéd használni, akkor ott is ugyanúgy el fog férni a kisebb USB csatlakozók távolságai miatt, ebből akár 2. Ha nézzük tovább a billentyűzetet, egy mechanikus billentyűzetet kapunk, de itt már nem látszódik ki a kapcsolóknak az alja, hanem van egy ilyen plusz profil, ami tényleg olyan billentyűzetet kölcsönöz, vagy olyan kinézetet kölcsönöz, amit így hazamész és így használni tudod. Nincsenek ilyen nagyon extra design, akár a munkahelyeden is tök jól néz ki, rohadt hangos, mechanikus kapcsolók vannak benne. Ami plusz dolog, ezt majd később fogom nektek mutatni, de itt van neki egy ilyen kis kijelzője, de erről leszedjük a fóliát, majd leszedjük a fóliát. Úgyhogy igen, nem RGB-s, így munkára tökéletesen tudod használni. A gomboknak a kialakítása nagyon tetszik, a műanyag nagyon minőségi, ezeknek nincs lekerekítve így az oldala, viszont eléggé távol vannak egymástól, így hogyha gépelsz rajta, nem fog összeakadni az ujjad. Teljesen magyar kiosztású, így tökéletesen tudod használni, illetve ami még nekem nagyon tetszik, sokszor előfordul az, hogy használsz egy billentyűzetet, ami mondjuk magyar kialakítású, vagy magyarított, és akkor azt ugye úgy oldják meg, hogy matricával telivágják az egész billentyűzetet még a gyárban, viszont ez a billentyűzet lézergravírozott, úgyhogy biztos lehetsz benne, hogy nem fognak lekopni róla a gombok, ezt egyszerűen egy rongyal áttörlöd is, és ott marad minden a helyén, ahol kell, úgyhogy ez egy pluszpont benne, hogy tényleg odafigyeltek a minőségre. Ahogy korábban is ugye láthattátok, volt nálunk már több Tesoró mechanikus billentyűzet, és mindegyikről készítettünk ilyen hangfelvételt, hogy melyiknek milyen volt a kapcsolóinak a hangja, mennyire volt kényelmes használni, úgyhogy ennél a billentyűzetnél össze fogom hasonlítani azt nektek, hogy azoknak milyen volt a hangja, hogy így hallhassátok tulajdonképpen, hogy mennyire hangosak ezek a kapcsolók, mennyire nem, így talán egyszerűbb lesz eldönteni azt,
hogy miért vásároljatok, nektek melyik lesz majd a szimpatikus. Most, ahogy ígértem, megnézzük, hogy milyen a 3 billentyűzetnek a hangja. A fehér billentyűzet az ugye a Tesoro-nak a saját switchével rendelkezik. Itt látható nagyobb kék switches, Cherry MX-es, és a szintén fekete, szintén kék switches Cherry MX márkából vannak, úgyhogy hallgassuk meg, melyiknek milyen a hangja, könnyebb lesz majd eldönteni nektek is, hogy milyen billentyűzetet vásároljatok. Nézzük a Tesoro-ét először. Nézzük a Cherry MX kék billentyűzetet. És nézzük a Durandal billentyűzetnek a kék switchét. Nos, így a végére egy ilyen kis összefoglalást szeretnék nektek adni. A billentyűzettel kapcsolatban azt elfelejtettem nektek mondani, hogy érdemes megfelelő módon használni, rendeltetésszerűen. Ez jelenti azt, hogy ne borítsátok teli energiaitallal, ne egyetek, ne igyatok fölötte, hiszen ez garanciavesztéssel járhat. A billentyűzetnek a kábele szövetborításos, de ettől függetlenül érdemes a megfelelő szállításnál, illetve megfelelő módon elvezetni, összehajtani, hogy ne legyen benne szálszakadás, hiszen hogyha cserélni kell, az eléggé macerás, garancia szempontjából mondhatják azt, hogy nem volt rendeltetésszerű a használat, úgyhogy érdemes megfelelő módon tárolni, illetve használni ezeket a billentyűzeteket. Ha tetszett a videó, iratkozz fel a csatornámra, nyomj egy lájkot, valamint kövess be az Instagramon, hogyha nem akarsz lemaradni hasonló képekről, tesztekről, akkor kövess be a Blue Chipet is. Az Instagramjukon mindent megtaláltok egyébként majd a videó leírásába. Én Bence voltam, köszönöm szépen, hogy itt voltatok, sziasztok!